Akkor tisztelettel és szeretettel köszöntelek benneteket. Ennek a szemináriumnak a címe az, hogy amikor a hit mozdul, a félelem hátrál. Vagyis arról fogok beszélni alapvetően, hogy a hitünk hogyan tudja áttörni azokat a gátakat, amelyeket az ördög épít, a helyzet épít, az élet hoz elénk, hogy eredményesek vagy sikeresek tudjunk lenni, most ez akár a magánéletben is, de a gyülekezetplántálásnál is mindenképpen fontos, tehát hogy ne megállítson bennünket különböző szituáció, hanem ezeket át tudjuk lépni, törni, megoldani valahogy, és tovább tudjunk menni. Tehát, hogy erről fog beszélni, és egy kis alapvetés után én próbálok egy csomó személyes dolgot hozni, vagy történeteket elmondani nektek, hogy én ezeket hogy éltem meg, és hát ha valaki közben akar kérdezni, arra is lesz lehetőség, de a végén mindenképpen adnék egy kis időt arra, hogy akár egy ilyen interaktív rész legyen, hogy lehessen kérdésfelelet. Úgyhogy amikor a hit mozdul, a félelem hátrál, ez az alapcím. Jöjjön egy rövid bemutatkozás, engem Durkó Istvánnak hívnak, és a sok sapkám közül, hogy mivel foglalkozom, az egyik, hogy gyülekezet alapító vagy gyülekezet plántáló vagyok. 2003-ban kezdtünk el egy gyülekezet plántálást, innen nem túl messze, néhány kilométerre innen Budaörsön. Ezt most úgy hívják, ezt a plántálást, hogy Kőszikla gyülekezet, ami működik Budaörsön. 2003 óta eltelt már 22 év, tehát több mint 2 évtizedes tapasztalat van azzal kapcsolatban, hogy éltem meg, vagy hogy éltük meg azt, hogy a hit, amikor meg tud mozdulni, akkor a félelem az feloldódik, és tovább tudunk menni. Egy pár szóba hadd mutassam be ezt a gyülekezetet. Jelenleg a Kőszikla gyülekezetnek van 128 tagja, és a gyerekek, meg a fiatalok, vagy akik még nem tagjai a gyülekezetnek, vagy azok az emberek, akik valamilyen rendszerességgel megjelennek az Isten tiszteleteken, vagy kapcsolatban vagyunk velük, az körülbelül még plusz 150 ember. Úgyhogy ezt így összeadjuk, akkor ez közelíti a 300 főt. Bevallom, hogy ezt a létszámot én egyszerre még soha nem láttam, tehát hogy mindig csak valakikkel találkozok külön-külön, de nagyjából ez a keret. És amikor gyülekezetplántálásról beszélgetünk, vagy beszélgetek bárkivel is, nagyon sokszor fölteszik azt a kérdést, hogy mi a sikernek a titka, mi kell ahhoz, hogy egy gyülekezetplántálás sikeres legyen. Ugyanis nagyon sok gyülekezet indul el, és délelőtt is hallottunk arról, hogy a rendszerváltás óta 70-valány gyülekezet indult el, de nem ennyi indult el, 100-nál több is elindult, csak meghaltak. Tehát, hogy elindulnak gyülekezet alapítások, gyülekezetplántálások, de aztán valami miatt megreked, és nem tud tovább menni, és aztán az emberek elmennek más szolgálatokba. Tehát van egy ilyen probléma is, hogy mi kell ahhoz, hogy ne meghaljon a gyülekezetplántálás, ha már elkezdtük, hanem tovább tudjon növekedni. A másik ilyen nagy kérdés szokott lenni, hogy egy-egy gyülekezetplántálás, amikor elindul, általában Magyarországon nem ez a 100 fővel elindultunk egy gyülekezetet, hanem a 3 fővel, 8 fővel, meg 12 fővel, meg 20 fővel, tehát a kis létszámú gyülekezetplántálások vannak dominánsan. És ezek a kis létszámú gyülekezet alapítások nagyon sokszor azt látjuk és tapasztaljuk, hogy elindulnak, néhány éven keresztül dolgoznak, szolgálnak, beállnak egy nem tudom 20-30 főre, és akkor a következő 10 év az arról szól, hogy 30 fősök, vagy 20 fősök, vagy 25. Tehát, hogy egy bizonyos plafon kialakul, és nem tud tovább növekedni a gyülekezet, és hát a nagy kérdés, hogy mi a sikertitka? Tehát hogy lehet áttörni a 20 főt, hogy lehet áttörni a 30 főt, hogy lehet áttörni az 50 főt, a 80 főt, és nem tudom, bármi. 500 főnél is vannak plafonok, tehát hogy mindig át kell törni valamit. De hogy mi a sikertitka? Ha tőlem kérdezik ezt, és azt mondom, hogy el kellene mondani a receptet, hogy mi a gyülekezetplántálás receptje, akkor azt kell mondani, hogy több dolog is, több tényezőnek is együtt kell működnie ahhoz, hogy egy gyülekezetplántálás sikeres legyen. Egyrészt mindenképpen kell egy egységes csapat, az egységes az nagyon fontos, meg a csapat is nagyon fontos, tehát nem egy ember alapít egy gyülekezetet, mert általában ezek nem szoktak sikeresek lenni. Nem mondom, hogy nincsenek csodák, és nem volt már ilyen a történelemben, de alapvetően csapatok indulnak el, tehát kell egy csapat, egy egységes csapat, és kell a csapatba egy látással rendelkező vezető. Ha jó a csapat, és nincs látással rendelkező vezető, akkor általában szintén nem nagyon szokott sikeres lenni a plántálás. Egy másik ilyen szelete ennek a receptnek, hogy
hogy bizonyos lelki ajándékoknak ott kell lenni a csapatban, hogyha ezek a lelki ajándékok nincsenek ott, akkor általában nem szokott sikeres lenni. Az egyik ez az apostoli típusú gondolkodásmód, lelki ajándék, aki utat tör, nem ijed meg a saját árnyékától, mer olyan helyen is megjelenni, ahol még senki nem volt. Tehát ez az apostoli attitűd, az apostoli ajándék, kell az evangélista ajándék is, hogy az emberek megtérjenek, kell a vezetésnek az ajándéka, hogy egy gyülekezet tudjon szervezetté alakulni, egy élő szervezetté, amilyen amit a Biblia ír. Nyilván kell hozzá pásztori ajándék, hogy az embereket valahogy befogadjuk, tanácsoljuk, segítsük. Tehát bizonyos ajándékok, ha nincsenek ott, akkor nem fog működni a jól a gyülekezetplántálás, vagy pedig nagyon lassan tud növekedni. Aztán kellenek anyagi források hozzá, nem is kevés. Lehet, hogy nem mondok nektek újat, de a gyülekezetplántálás az egy elég pénzigényes dolog, tehát sok pénz kell hozzá. Kell hozzá infrastruktúra, tehát valami helyszínek kellenek, ahol a gyülekezetplántálás fizikailag működik, ezt vagy béreljük, vagy sajátunk van, vagy kölcsön kapjuk valakitől, mindegy, de hogy ezek mind-mind kellenek hozzá. Kell hozzá egy háttérgyülekezet is, ahonnan akár anyagi, akár szellemi, akár humán erőforrás támogatást tudunk kapni. Ez szintén nagyon fontos, hogy legyen a háttérben egy olyan gyülekezet, aki támogatja a plántálást. És kellenek olyan hitlépések a gyülekezetplántálásban a csapat részéről, vagy mindenképpen a nagyobb akkor vezetők részéről, akik valahogy megértik az adott szituációt, és hittel mernek reagálni azokra a szituációkra, és áttörik ezeket az akadályokat. Hát én most a sok mindenből, amit elmondtam, én erről csak az utóbbiról szeretnék egy kicsit beszélni, hogy ezek a hitlépések hogyan tudnak megtörténni, hogy nem megrekedjünk, hanem tovább tudjunk menni. Csak így pihentetésképpen egy kis történet, nem tudom, hogy igaz vagy nem igaz, de valahol olvastam, hogy egyszer egy kisrác, amikor hazament a gyülekezeti Biblia óráról, az anyukája nem volt az istentiszteleten, és megkérdezte tőle, hogy mit tanultatok a Biblia órán, és erre azt mondta, hogy hát azt tanultuk, hogy Mózes vezette a népet, és eljutottak a Vörös tengerig, és a Vörös tengernél építettek egy hidat, átmentek rajta, és bementek az ígéret földjére. És akkor erre az anyukája visszakérdez, hogy biztos azt mondták neked, hogy hidat építettek? És erre azt mondta, hogy hát nem ezt mondták, de hogyha azt mondom, hogy megnyílt a Vörös tenger, azt úgyse hiszed el. Tudjátok, ez az, tehát, hogy amikor nem hisszük el azt, hogy az Istennek a természet fölötti ereje meg tud nyilvánulni, és nem kell mindenütt hidat építeni, mert valahol a Vörös-tenger fog ketté nyílni, és ezeket el kell hinni, ezeket a szituációkat. Hogy Isten mond valamit, akkor az teljesen mindegy, hogy ez racionális vagy nem, már 100-an megcsinálták, vagy még soha nem csinálta meg senki, de hogy ha Isten mond valamit, akkor az úgy van, és hogyha ezzel hittel ráállunk ezekre, akkor át tudjuk törni azokat az gátakat, azokat az akadályokat, amelyek előttünk vannak. Ha megnézzük az igét, hogy a Biblia mit mond a hittel kapcsolatban, akkor egy nagyon egyszerű képet hadd mondjak, hogy van a fizikai világ, amit látunk, tehát amiben itt vagyunk, körbenézünk, látjuk, hogy hányan vagyunk, pirosak a székek, vagy bordóak a székek. Szóval, hogy a fizikai világot tudjuk érzékelni, meg tudjuk tapintani, látjuk, érzékeljük, ezzel nincsen gondunk. Viszont van egy szellemi világ, ami körülöttünk van, ami ugyanúgy itt van, ugyanolyan valóság, sőt azt szokták mondani, hogy még valóságosabb, mint a fizikai világ, mert az örökké való, ez meg egyszer elmúlik, tehát ez nem volt mindig, és nem is lesz mindig. Tehát, hogy van egy szellemi világ körülöttünk, ami nem olyan egyszerű ennek az érzékelése, mert nem arról van szó, hogy kinyitod a szemed és látod, hogy piros a szék vagy nem, hanem kell hozzá egy szellemi megítélő képesség, hogy valaki a szellemi világot tudja érzékelni, vagy belelásson a szellemi világba. Most amikor ezt a két dolgot nézzük, hogy a gyülekezet plántálás vagy egy keresztény szolgálat a fizikai világban működik, de a szellemi területen is hatással van mindenre. Most, hogyha azt kérdezem tőletek, hogy elhiszitek, hogy a szellemi világ itt van, akkor valószínűleg azt mondjátok, hogy persze. Hány angyal van itt a teremben szerintetek? Pontosabban? 500. De nem tudjuk, ugye? Ha Isten nem mutatja meg, akkor nem tudjuk, hogy most egy van itt, és ő vigyáz ránk, mint őrangyal, vagy nem, vagy 500 van itt, vagy 1000 van itt, vagy hány démon jött be ebbe a terembe most. Ugye ezt nem tudjuk pontosan. De lehet érzékelni bizonyos dolgokból, hogy esetleg van démoni jelenlét, vagy az Isten jelenlétének valami erős koncentrációja van valahol, de hogy ez nem olyan egyszerű.
Azt mondja Isten igéje Zsidók 11-ben, hogy a hit pedig a remélt dolgokban való bizalom és a nem látható dolgok létéről való meggyőződés. Tehát amit nem látunk, amit fizikailag nem tudunk érzékelni, az ugyanolyan valóságos, és hisszük, hogy az van, mert Isten igéje mondja, vagy kaptunk egy kijelentést azzal kapcsolatban, és hogyha ezt meg tudjuk ragadni, és annak alapján tudunk tovább menni, ez az alapja, hogy mindig át tudunk törni egy gátat, vagy át tudunk törni egy akadályt, hogy tovább tudunk menni. Alapvetően azt kell mondani, hogy a hitünk két dolgot ragad meg. A bennem lévő Szent Szellem, aki működik és működteti a hitemet, alapvetően az Istent ragadja meg, hogy van egy élő Isten, egy teremtő Isten, aki mindenható, mindenek fölött való. Tehát, hogy ez az egyik ilyen biztos pontja a hitnek, a működésének, hogy van egy Isten, aki nem változik, az örökkévaló. A másik pedig az Isten igéje, a Biblia. Ez a két dolog. Semmi más nem kell a hithez. Ha Istenben nagy szilárdan hiszünk, és az Isten igéjében szilárdan hiszünk, ez a két tájékozódási pont tökéletesen elég ahhoz, hogy az ember a hitében előre tudjon menni. Azért, mert alapvetően hát a hit által tudjuk az Istennek az akaratát valahogy megérteni. Kinyitjuk az Isten igéjét, és olvasunk benne valamit, ami ott van, az hit által tudom elfogadni. Az nem egy információ, amit fölfogok, mert értelmes ember vagyok, vagy nem tudom, magyarul tudok, akkor magyarul van leírva, hanem ennél sokkal több van benne, egy olyan szellemi valóság, amit hit által tudok megragadni. Tehát a hit által értjük meg, hogy a szellemi világ létezik, hit által értjük meg, hogy az Istennek van akarata, hit által kapunk kijelentést valamiről, és hogyha ezt a hit által kapott kijelentéseket valahogy képviseljük és kimondjuk, akkor elkezdenek történni a dolgok. Csak egy példa, hogy a Biblia ír arról, hogy Pál apostol, amikor Athénban volt, sétált Athénban, és látott rengeteg bálványszobrot. És a lelke háborgott, hogy mennyire téves ez az egész, meg hogy itt van egy egész kultúra, egy egész nép, az akkori világbirodalom, és hogy mennyire démonizálódott. De ott ebben a pillanatban, amikor látja ezt a csomó szobrot, meg pogány isteneket, akkor kap egy kijelentést, és azt mondja, hogy az Istennek az akarata az, hogy mindenütt mindenki térjen meg. Tehát ez nem azért van, mert látott valamit csupán, hanem ott van egy teljesen pogány környezetben, de a hite működik, és a hit által kap egy kijelentést, és azt mondja, hogy ezekkel szemben az az Isten akarata, hogy mindenütt mindenki térjen meg. És ezért tud tovább menni, és nem azt mondja, hogy akkor Athént felejtsük el, mert ott nincs értelme bármit is csinálni, mert az olyan pogány világ. Tehát amikor a hitről beszélünk, akkor arról beszélünk, hogy az Istent megragadjuk, és az Isten igéjét megragadjuk, vagy az Isten kijelentéseit megragadjuk, és azt kimondjuk, hogy elkezdjük képviselni. Van egy ilyen megállapítás, ami szerintem nagyon igaz, hogy amilyen nagy az Istenbe vetett hited, vagy az Isten igéjébe vetett hited, olyan nagy lesz a szolgálatod. Ez meghatároz, ez kontrollál bennünket. Tehát, hogy minél inkább kicsi a hitünk, vagy az Isten igéjében, vagy az Istenbe vetett hitünk, akkor egy szűk szolgálati világban, egy szűk szolgálati mezőben fogunk közlekedni. Ha ez a hitünk elkezd növekedni, erősödni, akkor ez természetesen hozza azt, hogy a szolgálatunk is elkezd növekedni. Tehát a hited nagy jelentős mértékben meghatározza azt, hogy mekkora a te szolgálatod. Azt mondja Isten igéje, hogy hit nélkül senki sem lehet kedves az Isten előtt. Tehát, hogyha nem az Istenbe hiszünk, ha nem a hit által való dolgokra koncentrálunk, hanem annak alapján fogunk tenni dolgokat, vagy a megértett dolgok alapján fogunk engedelmeskedni, akkor rossz irányba megyünk. Egy következő megállapítás, hogy hit által lehetségesek azok a dolgok a hívőknek, amelyek az Istennek lehetségesek. Ha megkérdezem tőletek, hogy Istennek mi az, ami lehetetlen? Ugye semmi, ez a helyes válasz, hogy Istennek semmi sem lehetetlen. És amikor magadra gondolsz, vagy magamra gondolok, nekem mi az, ami lehetetlen, hát akkor elég sok minden van, ami lehetetlen. Mégis én is átéltem sokszor, és szerintem ti is átéltetek sokszor, hogy ami lehetetlen volt, azt mégis megcsináltuk. Az mégis megtörtént, az mégis valósággá vált. Miért? Mert hitáltal megragadjuk Istent, megragadjuk Istennek az igéjét, és amit ebből megértünk, és elkezdjük megélni, mivel az Istennek semmi sem lehetetlen, ezért a lehetetlen dolgok is lehetségessé válnak. Ez a hitnek a működése. Vagyis összefoglalásként azt mondhatjuk, hogy a hit összeköt bennünket a mennyel, az Istenen keresztül, az Isten igéjén keresztül, és alapvetően az Isten akaratát, ha megértjük, és ezt
megtesszük, vagy engedelmeskedünk, ez felszabadít bennünket, vagy felszabadítja az Istennek a munkáját, az Istennek az erejét arra, hogy a lehetetlen dolgok lehetségessé váljanak. Ez a hitnek a lényege. És ha rátérek arra a részre, hogy én ezt hogy éltem meg a saját életemben, vagy a saját szolgálatomban, akkor azt mondom, hogy nagyon sok ilyen történet volt, amikor megértettem, hogy valamit Isten mond, és akkor mindig az volt a kérdés, hogy ezt merem képviselni, vagy nem. Merek ráállni, és ebbe az irányba menni, vagy nem merek. És amikor mertem, akkor mindig valami természet fölötti dolog történt, egy olyan értelemben mondom, az természet fölött, hogy ami nem belőlem fakadt, amit nem én csináltam meg, hanem az Istennek a kegyelme, az Istennek az áldása, az Istennek az ereje valahogy felszabadult, és tovább tudtunk menni. Na hát jöjjön néhány történet. Mondtam nektek, hogy én Budaörsön kezdtem el egy csapattal, egy 10 fős csapattal a gyülekezetplántálást, és sokszor megkérdezték tőlem, hogy miért pont Budaörs? Hát elég sok hely van az országban, miért pont itt kezdtétek el? És amikor ez a kérdés fölmerül, akkor nekem mindig ilyen nagy nyugalmam van, hogy azért, mert Isten mondta. Pont. És a konkrét történet ebben az, hogy én az országnak a délkeleti részében laktam, Békés megyébe, és nagyon világosan szólt hozzám Isten, hogy gyülekezetplántálás, gyülekezetalapítás, hogy ezzel kell foglalkozni, és elkezdtem keresni a helyemet. Nem tudtam, hogy hol, meg milyen módon, de hogy hova kell mennem. Abban az időben elmentem az egész országba körülbelül egy éven keresztül, minden megyei jogú városban, vagy megyeszékhelyen voltam, és mindenütt imádkoztam, hogy Istenem, ide kell jönni, vagy nem. És amikor ezek mind-mind kiestek, mert sehol nem kaptam választ, hogy oda kellene mennem, akkor egyszer Budaörsön voltam, valaki fölhívta a figyelmemet, hogy az is egy olyan hely, ahol jó lenne egy evangéliumi gyülekezet, mert egy sincs. És amikor ott voltam, imádkoztam, aztán újra visszamentem, újra imádkoztam, és egyszer volt egy olyan élményem, hogy a városháza előtt ültem a padon, néztem az embereket, meg próbáltam föltérképezni a várost, és egyszer egy hallható hangon a Szentlélek azt mondta, hogy ez lesz az új otthonod. És amikor ezt úgy megértettem, akkor hazamentem, mondtam a feleségemnek, hogy Budaörsre költözünk. Ezért vagyunk Budaörsön. És ezt azért mondom el, mert sok helyre el lehet menni az országba, sok helyen aktuális lenne egy gyülekezetplántálás, de mivel Isten mondta, hogy oda menjek, és volt arra hitem, vagy bátorságom, vagy Isten kegyelme, megerősített, hogy mertem azt vállalni, ebből következett rengeteg áldás. Én biztos vagyok benne, hogyha azt mondom, hogy hát uram, nagyon jó hely az a Budaörs, de nem tudom, én inkább Debrecen, vagy Pécs, vagy Miskolc, vagy nem tudom, bárhova megyek, inkább egy B vagy egy C megoldást választok. Lehet, hogy ott is megszületik egy gyülekezet, lehet, hogy ott is történni fog valami jó dolog, de biztos nem ugyanaz, mint ami Budaörsön, hogyha Isten nekem azt mondta, hogy én úgy látom, hogy te neked ott a helyed, akkor legyek ott, ahol a helyem van. Ha tovább megyek, ebből következett egy személyes hitlépés. Az egyik ilyen nagy kihívás az volt, hogy oké, hogy ott van Budaörs, de hát a Békés megyei ingatlanárak, meg a Budaörs környéki ingatlanárak, az szó szerint ilyen ég és föld, vagy a csillagos ég és a föld kategória, és kiderült, hogy nekem nincs pénzem arra, tehát hogy elkezdtünk mindent eladni, a házunkat, mindent pénzét tenni, de kiderült, hogy ez lehetetlen, hogy ebből bármit is tudnánk ott venni, tehát hogy egy olyan lehetetlen helyzetben navigálom magam, ami nem finanszírozható, ami nem megoldható. De mégis ott volt bennem, hogy Isten mondta, hogy Budaörsre menjek. És ha Isten azt mondta, akkor csak Budaörsre kéne menni, akkor nem egy B meg egy C megoldást kellene választanom. Igen ám, de pénzem nem volt. Őszintén megmondom, volt arra hitem, hogy egyszer becsönget valaki, és egy nagy borítékba sok pénzt letesz az asztalra, és azt mondja nekem, hogy ezen vegyél egy ingatlan Budaörsön, és azt az Úr küldte neked. De nem volt ilyen. Nem jött senki nagy pénzekkel, szóval nem volt ilyen. És emlékszem rá, hogy ott gyötrődtem, meg bőjt, meg ima időszak volt, hogy akkor ezt hogy kell megoldani. És volt egy családtagunk, aki nincs újjászületve, és amikor először beszéltem neki arról, hogy mi Budaörsre fogunk költözni, akkor azt mondta nekem, hogy ja, hát az jó hely, meg biztos valami jó munkát találtál, meg jó fizetés, meg minden, és akkor, hogy az igazad van. Akkor mondtam neki, hogy hát jó munka az van, de jó fizetés az nincs, meg semmi nincs hozzá, meg alapvető kérdéseim vannak, hogy ez hogy működik, akkor azt mondta, hogy figyelj Pisti, te hülye vagy. Tehát, hogy ilyet nem szabad csinálni. Tehát tönkreteszed a családodat.
Értitek ezeket a feszültségeket, hogy Isten mond valamit, van egy kijelentés, elhiszem ezt a kijelentést, el kellene indulni abba az irányba, de vannak olyan akadályok, ami lehetetlenné teszi emberileg, hogy ezt megoldja, mert nincs plusz 20 vagy 30 millió forintom. Úgy, hogy mindenemet eladom, és egy lapra teszek föl mindent. És képzeljétek el, rengeteg keresgélés után, meg minden után egy pici kis házat sikerült találni, ami egy jó nagy kölcsönnel finanszírozható lett volna valahogy. És ott volt bennem az a kérdés, hogy szabad-e olyat csinálni, hogy fölveszek egy kölcsönt, ráadásul elköltözünk, a feleségemnek nem lesz munkája, nekem is alig van bevételem, és a kölcsön az sokkal magasabb összeg, mint az összbevétele a családnak. Hogy egy ilyenbe bele szabad menni, vagy nem, vagy akkor ez tényleg egy ilyen eszement dolog. És tudjátok, amikor ott gyötrődtem Isten előtt, és kérdeztem, hogy Uram, tényleg te mondod, vagy ezt így kell csinálni, vagy nagyon eltévedtem, vagy mit csináljak, akkor Isten mondott nekem valamit. Márk 10, 29, 30-at idézem. Jézus ezt mondja, arra a kérdésre, amikor a tanítványok azt mondják neki, hogy hát Jézus, mi mindent ott hagytunk, mi követünk téged, hát mi lesz a mi jutalmunk? Megéri ez nekünk? És Jézus ezt mondja, bizony mondom nektek, hogy nincs senki, aki elhagyja a házát, vagy testvéreit, vagy anyját, vagy apját, vagy gyermekeit, vagy szántóföldjét, én értem, és az evangéliumért, és ne kapna 100 annyit most ebben a világban, házakat és testvéreket, anyát, gyermeket és szántóföldeket üldöztetésekkel együtt, a jövendő világban pedig az örök életet. Szóval Isten ezt az igét adta nekem, és ez egy ilyen atombombaként robbant bennem, hogy ez az Istennek az válasza a kérdéseimre. És tudjátok miért? Azért, mert egyrészt el kellett hagyni a házamat, tehát a saját tulajdonom volt az a ház, tehát azt el kellett hagyni. Azt mondja, hogy anyját és apját, a szüleim ott laktak velünk, tehát hogy a szüleimet is ott kell hagyni. Azt mondja, a szántóföldjét, képzeljétek el, még egy nagyon pici területű kis földem is van, mert a nagymamám milyen kárpótlásba visszakapta, tehát még ez is igaz volt, hogy a szántóföldemet is ott kell hagyni, annyira nem motivált, vagy nem érdekel, de hogy még ez is igaz volt. És hogyha ezt én megteszem, Krisztusért és az evangéliumért, akkor azt ígéri, hogy ő 100 annyit ad már ebben a világban, házakat, testvéreket, anyát, gyermeket, szántóföldeket, üldöztetésekkel együtt, a jövendő világban pedig örök életet. És amikor ezt így elolvastam többször, és átjárt a szívemet, lelkemet, akkor emlékszem rá, hogy akkor fölhívtam a bankot, és azt mondtam, hogy aláírom a papírt. És aztán elindultunk, és még mindig nem tudtam, hogy fogom ezt finanszírozni, meg még mindig nem tudtam, hogy ez az egész hogy fog működni, de kellett egy hitlépést tenni, áttörni egy akadályt, áttörni egy gátat, hogy amit az Isten mondott, az megvalósulhasson. És olyan módon, ahogy az Isten mondta. És a következő nagy csoda, tudjátok, mi volt? Az történt, hogy megkeresett egy házaspár, akiket én régóta ismerek, vagy hát tiszteltük, szerettük egymást, tehát hogy megvolt így a kapcsolat. És ők azt mondták, hogy hát hallottak arról, hogy mi mire készülünk, hogy egy gyülekezetplántálásba akarunk belekezdeni, és elmondták, hogy ők valószínűleg soha nem fognak gyülekezetet alapítani, Isten nekik ezt nem mondta, meg nem is alkalmasak rá, meg nem is tudják, hogy kéne. Szóval ezt ők elengedik, tehát hogy nem erőlködnek ezzel, de mégis szeretnék, hogyha részük lenne egy gyülekezetplántálásban, és azt mondták, hogy fölajánlják, hogy fölvesznek a vállalkozásukhoz, kapok egy fizetést, 3 évig biztosítják ezt a fizetést nekem, soha nem kell bemennem dolgozni, egyet kérnek tőlem, hogy engedelmeskedjek Istennek. Szeretnétek egy ilyen munkahelyen dolgozni, ahol azt mondják, hogy adnak egy fizetést, de soha nem kell bemenni, azt sem tudom, hogy hol volt az irodájuk, vagy a munka. És képzeljétek el, Isten rajtuk keresztül, tényleg hűségesen, 3 éven keresztül kaptam egy fizetést, bejelentett munkaviszonyom volt, teljesen biztosítva volt minden, és a kölcsönt is tudtuk fizetni, meg el tudtunk indulni ebben az egészben, és elkezdett működni a dolog. De ehhez az kellett, hogy a hitlépéseket megtenni, és amit az Isten mond, és hogyha valamit megértettem, hogy Isten mondta, akkor annak alapján elindulni és lépéseket tenni. És nem azt mondani, hogy oké, de hát ez nem reális, oké, de hát ez nem aktuális, most az én élethelyzetem más, és akkor a B meg a C vagy a D megoldásokat választani. Tehát amikor a hitünk megmozdul,
És nem csak az, hogy én elhiszem, tehát tudjátok, van az a vicc, hogy valaki a pokolban megvallja, hogy én hiszem, hogy nem vagyok a pokolban. Én nem erről a hitről beszélek, hanem arról a hitről, hogy valamit Isten mondott, és azt hiszem el, amit az Isten mond, és annak alapján elindulok, mert akkor Istennek a kegyelme, az Isten munkája megnyilvánul, és felszabadítja azokat az embereket, helyzeteket, és akkor elkezdenek történni a dolgok. Még egy olyan csodát is átéltem, hogy amikor a házunknak a adásvételi szerződése volt, nem volt ügyvédem, vagy nem tudtam, hogy pontosan kit kellene keresni, és egy teljesen idegen, számomra soha nem látott ügyvédnél landoltunk, ahol kértük, hogy a adásvételi szerződést készítse el az ügyvéd, és mivel tehát hogy akkor még nem tudtam pontosan, hogy fog ez majd működni, és nagyon féltem attól, hogy mennyit kell fizetni, vagy egyáltalán ki tudom-e fizetni az ügyvédi költséget. Képzeljétek el, hogy az volt az első kérdésem, hogy mennyibe fog kerülni ez az egész, hogy mennyi a tarifa. És akkor ez a kedves ügyvéd rám nézett, mondom, ő soha nem látott engem, én se láttam őt soha, tehát nem volt semmi kapcsolatunk, rám nézett, és azt mondta, hogy fiatalember, én most magának ezt ingyen megcsinálom, nem kell fizetni semmit. És mondom, hogy? Azt mondja, hogy amikor bejöttek, úgy éreztem, hogy most azt nekem meg kell tenni. És képzeljétek el, hogy megcsinált az adásvételi szerződést, és 0 forint volt a számlát, tehát nem kellett fizetnem érte semmit. Pedig ez nem egy 500 forintos tétel, amikor egy ingatlannak az adásvételi szerződését kell megcsinálni. De miért történnek ezek a dolgok? Csak azért, mert valaki, most gondolj a saját élethelyzetedre, most mindenki mondhatna sok történetet, ha valaki megérti, hogy mi az Istennek az akarata, és az Isten akaratát elfogadjuk, elindulunk abba az irányba, akkor amit az Isten mond, az úgy lesz, és elkezdi kinyitni a dolgokat, és a Vörös-tenger ketté válik. Szóval nem kell hidat építeni. Akkor elkezdenek működni a dolgok. Egy következő történet, hogy teljesen más terület. Már elkezdtük a budaörsi gyülekezetplantálást hatalmas létszámmal, 10 fővel, amikor valamilyen influenza járvány volt, meg nem tudom, nem is volt ott mindenki, tehát ilyen mega létszámmal voltunk együtt, 5-en, meg 6-an, meg 7-en, meg nem tudom, tehát hogy béreltünk egy helyet, és szóval ebbe a körbe elkezdtük az istentiszteleteket gyakorolni. Eltelt egy fél év, és a csapatunkból, a 10 emberből ez egyik házaspár azt mondta, hogy hát az Úr azt mondta nekik, hogy a külmisszióba menjenek. Most értitek, hogy 10 vagyunk, sehova nem jutottunk még el, és egy hatalmas növekedést érünk át, hogy hirtelen 8-an leszünk, mert valaki menni akar a külmisszióba. Én ezzel a valakivel hát egy kicsit össze is vesztem, én azt mondtam, hogy ilyen nincs, hát Isten nem mond össze-vissza mindent, hogy most azt mondta, hogy ezt indítsuk el, igen, mondott mindenki rá, most akkor fél évvel később meg külmissziós, megint valaki kitalálja, hogy nem tudom, ő meg nem tudom, hova akar menni, és akkor az egész össze fog omlani, tehát ez így nem működik. És nagyon mérges voltam, hogy ez így nem, tehát ezt így elfogadhatatlan a számomra. És tudjátok, akkor elkezdett ebben az időszakban beszélni hozzám Isten, és tudjátok, mi van leírva az Abcsal 1.8-ban? Hogy amikor a Szentlélek eljön, tanúim lesznek Jeruzsálembe, Judába, Samáriába, és a föld végső határáig. És hát addig is ismertem ezt az igét természetesen, de Isten azt mondta nekem, hogy ő azt csinál, amit akar, ő szuverén úr, onnan hív el embereket, ahonnan akar, tehát, hogy ezt nekem tudomásul kell venni, tehát, hogy meg kell engednem valakinek, hogyha azt mondja neki Isten, hogy a 10 főből most ők ketten elmennek, és a külmisszióba fognak menni, akkor el kell engedni, mert az Isten igéje azt mondja, hogy Jeruzsálem, Júda, Samária és a föld végső határa, és ez nem azt jelenti, hogy amikor már Jeruzsálemben mindenki megtért, akkor Júdába is átmegyünk, amikor Júdába mindenki megtért, akkor Samáriába is átmegyünk, hanem egyszerűen a Szentlélek ezt mozgatja, és mindenkit oda-vissza, hova akar. És nem kell neki indokolnia, hogy miért. És amikor ezt megértettem, hogy az Abcsel 1.8 az egy isteni kijelentés, az egy valóság, és most itt van a gyülekezetünkben, akármilyen kicsik vagyunk, hogy most a 10-ből 8-an leszünk, de a másik oldalt megnézzük, akkor a 10 fős gyülekezet kirendeli az első misszionáriusát. És ezt tettük. Ezt tettük, hogy ezt a házaspárt kirendeltük, imádkoztunk értük, amennyien anyagi lehetőségeink voltak, melléjük álltunk, és elkezdtük támogatni őket, és 3 éven keresztül ők a külmisszióban voltak,
A kapcsolat nem romlott el, 3 év múlva visszajöttek, és aztán a gyülekezetnek a tagjaiként tovább közösen szolgáltunk. Lehetnek olyan szituációk, olyan élethelyzetek, amikor egy veszteség fogja megakadályozni azt, hogy tovább menjünk, mert megkeseredünk, vagy olyan szituációk lesznek, amikor azt mondjuk, hogy ennek nincs értelme így, vagy elvesztjük a kedvünket, vagy az örömünket. Szóval Isten szuverén úr azt csinál, amit akar, mindenkinek azt mond, amit akar, vagy oda viszi, ahova akarja, és nekünk ezt tudomásul kell venni, és mivel megértettem, hogy ezt Isten mondta nekik, meg ők is nagyon komolyak voltak ebbe, ezért elengedtük őket. Lehet, hogyha valakiket elengedtek, vagy ma erről hallottunk, hogy egy gyülekezetplántálás úgy fog elindulni, hogy egy gyülekezetből valakik elmennek. Ez csak így működik, akkor azzal nem szegényebbek leszünk, hanem gazdagabbak. Létszámban biztos kevesebben leszünk, de összességében az egy áldás tud lenni az Isten országa számára, és hosszú távon még a gyülekezet számára is. Egy következő terület, amiről szeretnék beszélni, az nagyon sok helyen fölmerül, hogy ki a célcsoport, kik felé kell szolgálni. Egy gyülekezetplántálás nagyon sokszor úgy működik, hogy mint a sörétes puskával lövünk mindenkire, tehát hogy hirdetjük az evangéliumot, és majd aki jelentkezik, most fiatal vagy idős, gazdag, szegény, nem tudom, ilyen olyan mindegy, tehát hogy jöjjön bárki. De hogy van esetleg valami konkrét célcsoport, amire Isten azt mondja, hogy most ezt a társadalomnak ezt a rétegét próbáljátok meg elérni. És bevallom, hogy amikor Budaörsön elkezdtük a gyülekezetplántáló munkát, akkor ezt nehéz volt meghatározni, ugyanis az a 10 ember, akivel elkezdtük, mindenki 2 éven belül költözött a városba, tehát túl sok kapcsolatunk nem volt. Kicsit ilyen szigetként működtünk, és nagyon sok energiát kellett beletenni abba, hogy kapcsolatokat építsünk a városba, megismerjenek bennünket, tudjanak rólunk. De elindult a munka, és nekem sokáig kérdés volt, hogy van-e a társadalomnak egy olyan rétege, akik felé szolgálni kell. Ugyanis próbálkoztunk ifjúsági munkával, kevés eredménnyel, mert mi nem 10 évesek voltunk, akiket elértünk, 2-3-szor voltak, aztán többet nem jöttek. Próbálkoztunk idősebbekkel is, azok is jöttek néhányszor, aztán nem jöttek, mert nem tudtak kapcsolódni igazán. Tehát, hogy nagyon nehéz volt, hogy kik a célcsoport, és egyszer egy hölgy megjelent a gyülekezetbe, aki mondta, hogy hát ő neki most olyan élethelyzete van, hogy sok minden így remeg a lába alatt, egy kis bizonytalanság van, hogy most keresi így a megoldásokat, és hogy ad egy esélyt így ebben az Isten témában, és hogy hát ha az Isten segít rajta. Elkezdett jönni Isten tiszteletre, egyszer-kétszer volt, és mondta, hogy hát, hogy nem tud sűrűn jönni, mert hogy elég elfoglalt, meg egy vezetőbeosztása van egy munkahelyen, vagy egy cégnél, tehát lehet, hogy csak havonta egyszer fog jönni, és akkor engem az úgy megijesztett, hogyha most te havonta egyszer fogsz jönni, és mondjuk akkor is közben jön valaki, akkor már 2 havonta egyszer fog jönni, hát akkor biztos útja, hogy ezt a valakit elvesztjük, tehát hogy ez nem fog így működni. És felajánlottam neki, hogy ha te vezető vagy, akkor biztos te osztod be az idődet, és felajánlottam neki, hogy ha adsz nekem időt, és hetente 1 órát adsz, akkor én szívesen elmegyek valahova, találkozzunk, és azokat az alapdolgokat, amit a Biblia mond, hogy neked azért talán segítség lehet, azokat meg tudjuk beszélni. És erre azt mondta, hogy igen. Azt mondta, hogy persze, ez lehet. És elindult ez a folyamat. Hetente egyszer bementem a munkahelyére, az irodájába beszélgettünk, és akkor ilyen teljesen alapdolgok, hogy mi a Szentírás, mi a bűn, mi a kegyelem, mi Jézus Krisztusnak a váltságműve. Tehát ilyen alapdolgokat elkezdtünk vele átbeszélni, vagy elkezdtem vele átbeszélni, és képzeljétek el, hogy nem tudom, a 4.-5. találkozásnál ez a valaki azt mondta nekem, hogy ő most már ért mindent. Hogy most már ért mindent, és hogy neki az úgy érzi, hogy akkor neki dönteni kell. Hát na igen. Igen, tehát az evangélium alapvetően erről szól, hogy neki dönteni kell. Hogy akkor Krisztust választod, vagy nem. És a beszélgetésünk bejutottunk odáig, hogy föltettem neki azt a kérdést, hogy akarod-e Jézust elfogadni a megváltódnak. És ő azt mondta, hogy igen. És ott az irodájában együtt imádkoztunk, és ott újjászületett ez a valaki. Ez eddigi nagyszerű történet, de a lényeg ezután jön. Képzeljétek el, hogy amikor elköszöntem tőle, és indultam lefele, beszálltam a liftbe, ez egy ilyen toronyház, vagy egy irodaház, ahol volt, beszálltam a liftbe, ott a liftbe történt valami, pedig csak én voltam egyedül.
És ahhoz, hogy megértsétek, bennem volt egy frusztráció korábban, hogy Budaörsön azt láttam, hogy rengeteg jómódú ember van körülöttem, az emberek jó autókkal járnak, mosolyognak, kedvesek, nem tudom, aranyosak, Isten nem érdekli őket, de hogy alapvetően hogy mindenkinek úgy mindene megvan, és hogy lehet az életszituációkba, élethelyzetekbe, házakba bejutni. Nagyon sokszor azt láttam, hogy a XY jön haza a munkából, a jó autójával, megáll a ház előtt, megnyomja a gombot, kinyílik a garázsajtó, bemegy, lemegy a garázsajtó, és tehát hogy lehet ezekkel az emberekkel kapcsolatot építeni? Ez nagyon sokáig nekem kérdés volt, hogy ez egyszerűen nincsenek felületek, ahol találkozhatnánk. Na és visszatérek a lifthez. Amikor a liftben beszálltam és megnyomtam a földszint gombot, és akkor nem tudom, a 6-ról jöttem lefele, a liftben szólt hozzám az úr, és annyit mondott csak, hogy látod, kinyitottam előtted az irodaházakat. És akkor kezdtem el gondolkodni, hogy tényleg hol vagyok én most? Egy irodaházban vagyok, egy olyan valakivel találkoztam, aki egyébként pont ez a kategória, hogy aránylag jól mennek a dolgai, fizikálisan, meg így sikeresnek tűnik, de lelkileg borzasztó szegény, és szüksége van Jézus Krisztusra. És ahogy leértem, meg beültem az autóba, és mentem, ezen gondolkodtam, hogy Isten kinyitja előttünk az irodaházakat. És ez lett a következő időszaknak a stratégiája, hogy akkor ki a célcsoport? Azok, akik az irodaházakban dolgoznak, az a célcsoport. És hogyha most eljönnétek a Kőszikla gyülekezetbe, és megkérdeznétek az emberektől, hogy hol dolgoznak, 80%-ban irodaházakban dolgoznak, a szolgáltatásban dolgoznak az emberek. Ilyeneket tudtunk elérni az elmúlt években. Hogy ilyenek jöttek a gyülekezetbe. Miért? Mert Isten úgy döntött, hogy ezt a célcsoportot nyitja ki, és az nem azt jelenti, hogy más nem jelenhet meg a gyülekezetbe, vagy mással nem foglalkozunk, hanem Isten mondott valamit, és amit az Isten mond, az úgy van. És hogyha Isten mond valamit, és azt elhisszük, és ráállunk arra, akkor az a terület, vagy az a dolog, az elkezd működni. Érdemes azért is imádkozni, vagy ezt is kérdezgetni az Úrtól, hogy ki a célcsoport. Hogy kik felé kell, tudom, 70-80%-ban a legtöbb energiát beletenni a szolgálatba, és persze mindenkit hív az Úr, és mindenki jöhet, de fókuszálni valamire, vagy valakikre. Egy másik történet. A gyülekezet plántálásoknak az élete, ha ti benne vagytok, akkor ismeritek, az arról szól, hogy mindig költözni kell. Tehát nem azzal kezdjük, hogy építünk egy katedrálist, és akkor beköltözünk, hanem arról, hogy bérelünk egy kis helyet, aztán egy nagyobb helyet, vagy még nagyobbat, meg mikor, hogy. A mi történetünk is alapvetően arról szólt, hogy először egy iskolának, egy általános iskolának az éttermét kezdtük el kibérelni, és ott voltak az istentiszteletek, és aztán másik iskola, meg ifjúsági ház, meg művelődési ház, meg színház, meg szóval mindenütt voltunk, vagy kirúgtak bennünket, vagy kinőttük a helyet, szóval mindig vándorolni kellett, és egyszer eljutottunk egy olyan helyre, ami egy irodaház. És ha most eljöttök és meglátogattuk bennünket, akkor most is egy irodaházban vagyunk. Szóval egy irodaházba beköltöztünk, és sikerült megegyezni a tulajdonos céggel, hogy egy olyan feltételeket biztosítsanak, ami nekünk is elérhető volt, de nagyon hamar elkezdtek fölmenni az árak. És amikor eljutottunk odáig, hogy havi 1 millió forintot kell kifizetni bérleti díjként, akkor úgy kezdett kigyulladni a piros lámpa, hogy ez most normális, vagy tehát most kiszámolod, hogy az évi 12 milliót kifizetsz azért, hogy ott legyünk. Hogy ez rengeteg pénz, és hogy egyáltalán van ennyi. Vagy ha ezt megengedjük magunknak, akkor a gyülekezetben az adakozás az tudja tartani ezt a színvonalat, vagy nem fogja tudni tartani ezt a színvonalat, és akkor aláírunk egy szerződést, amit utána meg kell semmisíteni, vagy ki kell lépni, amiből valószínű, hogy anyagi hátránnyal tudunk csak kilépni. Szóval, hogy van ez az egész, hogy amikor anyagi területen kell áttörni egy gátat, akkor szabad bátran menni, mert majd az Úr megállt bennünket, vagy pedig óvatosnak kell, mit kell ilyenkor csinálni. És annyit már megtanultam sok év alatt, hogy azt el tudtam hinni, hogy Isten akár 10 milliót is tud adni minden hónapban, hogy kifizessük a bérleti díjat, tehát őnek ez nem probléma, de hogy ő akar-e adni, vagy nem, vagy ez az ő akarata, vagy nem, az egy más kérdés. És hogy elkezdtem imádkozni azért, hogy Istenem mutasd meg, hogy szabad-e nekünk ebbe belelépni, vagy pedig más irányba kell menni. És akkor Isten újra szólt hozzám, és azt mondta nekem,
az egy Királyok 17-ben van leírva az Illésnek a története, a sareptai az özvegyjel, biztos ismeritek ezt a történetet. Ez arról szól, hogy amikor a próféta megérkezik a település a Sareptába, akkor egy özvegyasszonynak mondja, hogy készíts nekem ételt, és mondja az idős asszony, az özvegyasszony, hogy hát nincs semmi, hát ami van most, azt megfőzöm, megsütjük ezt egy kenyeret, a fiammal megesszük, és meghalunk, tehát itt a vége mindennek. És akkor azt mondja neki a próféta, hogy mégis add ide nekem, készítsd el és hozd ide nekem, és mondd egy ígéretet, hogy ezt megteszed, akkor a következmény az lesz, hogy a te házadban az olajos korsó soha nem fog kifogyni, és az lisztes fazék se fog kiürülni. Ugye emlékeztek erre a történetre. És amikor ez volt így bennem, hogy szabad-e egy olyan szerződést aláírni, ami ekkora összeg, akkor Isten azt mondta, hogy az olajos korsó nem fog kiürülni, meg a lisztes fazék nem fog kifogyni, és akkor ez felszabadított engem, és akkor azt mondtam a többieknek is, hogy én hiszem, hogy Isten ezt meg fogja adni. És azóta is ott vagyunk, azóta még több sajnos a bérleti díj, de hogy az egy ilyen nagyon éles dolog volt, hogy akkor megyünk tovább, vagy nem megyünk tovább. Ezeket a történeteket azért mondom el, mert mindegyik arról szól, hogy haladunk előre a szolgálatban, és van egy akadály, ami valamilyen útkereszteződéshez állít bennünket, hogy eltérünk, más irányba megyünk, vagy pedig az Isten útján tudunk tovább haladni. És ahhoz, hogy az utóbbit tudjuk választani, mindig szükséges az, hogy valamit megértsünk, hogy aktuálisan az Úr mit mond, hogy mi az Isten akarata ebben a helyzetben, és amit megértettünk, akkor utána arra hittel ráállni, mert az elkezd működni. Nem biztos, hogy 5 perc múlva, lehet, hogy lesznek benne kihívások, próbák, meg sok minden, de hogy alapvetően ez elkezd majd működni. És Isten soha nem hoz bennünket olyan helyzetbe, hogy valamit megígér, és utána elfelejti, hogy mit ígért meg. Szóval ő biztos, hogy hűséges. Nos, még 2 történetet elmondok, és aztán megállok, jó? Ami ilyen markáns vagy fontosabb történet, hogy 4 évvel ezelőtt egy olyan választóponthoz értünk, vagy főleg én, hogy azt mondtam, hogy én ezt így nem bírom tovább csinálni. Tehát, hogy egyszerűen képtelen vagyok ebben a tempóban haladni. A gyülekezetplántálás meg az egyéb szolgálataim, tehát ez így nem fog menni, és hogy valaminek változni kell, és akkor elkezdtünk beszélni a vezetőkkel, hogy mit változtassunk meg, hogy legyen, milyen módosítások kellnek, és akkor arra vezetett bennünket Isten, hogy hívjunk meg még egy pásztort. Most ez egy nagyszerű dolog, tehát hogy az oké, de ez megint kihívásokat jelent, hogy akkor ez egy jelentős pénzkiadás, a struktúrát át kell szervezni, tehát hogy valami más irányba kell menni, és hogy ezt kell tennünk, vagy nem kell tenni. És amikor ez volt így bennünk, akkor a vezetőkkel szinte 100%-ban egyetértettünk abban, hogy mindenki azt mondta, hogy Isten azt akarja, hogy hívjunk még valakit. Tehát, hogy ne megálljunk, vagy ne parkolópályára kerüljünk, hanem hogy jöjjön még valaki, és akkor elindultunk egy ilyen irányba, és meghívtunk egy másik pásztort, és most 2 vagyunk ott a gyülekezetben, a Révész Lajossal. Az előbb beszéltem arról, hogy a 10-ből lecsökkentünk 8-ra, mert valakik elmentek. Az is egy akadály, hogy ezt megmerjük elépni, hogy elengedni embereket. Sokszor az is akadály, hogy nem merünk tovább lépni, és nem merünk bővíteni, vagy szolgálókat bevonni, mert szükség lenne rá, de hogyha nem tesszük meg, akkor az egy plafon állapotot hoz, és nem tudunk tovább menni. Akkor az konzervál bennünket. És hogy nagy lelkűen kell gondolkodni ezekről, hogy Isten mit akar velünk, és hogyha növekedést akar hozni, akkor ilyen dolgokat is meg kell lépni. És egy utolsó történet, ami számomra egy kicsit lezárása ennek a történetnek, hogy az elmúlt időszakban meg azt értettem meg, hogy Isten azt mondta nekem, hogy köszönjek el a gyülekezettől, hogy adjam át másnak. És tudjátok, sokáig, hogyha ezt mondta volna nekem valaki, hogy nekem más kell csinálni, meg ott kell hagyni a kőszikla gyülekezetet, akkor biztos, hogy összevesztem volna vele, hogy mit képzelsz. Tehát ez nem a tiéd, nem veheted el tőlem, tehát hogy ezt Isten adta nekem, ezt csinálni kell. Viszont Isten azt mondta, hogy itt az ideje, és most elindul egy olyan folyamat majd a következő évben, amikor egy ilyen átadás-átvétel dolog történik. Meg kell tanulni elengedni is dolgokat, mert lehet, hogy valamikor ez hozza a fejlődést, meg a növekedést, mert hogyha Isten ezt mondja, akkor ennek lesz valami olyan gyümölcse, amit még nem látunk előre pontosan, hogy és milyen módon, de hogy Isten valahogy kihoz belőle valamit.
Nos, elég sok történetet elmondtam nektek, de azzal a céllal, hogy kicsit gyakorlati oldalról bemutassam nektek, hogy amikor a hitünk erősen működik, és bele tudunk kapaszkodni az Istenbe és az Isten igéjébe, vagy a kijelentésbe, és ezt 100%-ig biztosak vagyunk, és elindulunk ebbe az irányba, akkor ez elkezdi felszabadítani a szívünket, gondolkodásmódunkat, és a félelmek eltűnnek. Ami egyébként teljesen jogos, hogy félünk valamitől, mert nem tudjuk, hogy fog megoldódni, nem tudjuk, hogy mi lesz belőle, nem tudjuk, hogy fogjuk kifizetni, vagy hogy milyen módon fog megoldódni, de amikor a hit elkezd erősen működni, akkor ott a félelem az folyamatosan hátrálni fog, mert a hiteddel le tudod győzni a félelmet. Nem azzal a hittel, hogy elhiszem, hogy így meg úgy lesz, hanem azzal a hittel, hogy Isten mondott valamit, és abba belekapaszkodok, és azt szerint megyek. Én ma ezt szerettem volna nektek egy kicsit átadni, hogy amikor a saját gyülekezetplántálásodra, szolgálatodra gondolsz, és egy akadályhoz érkezel, hogy kell tovább menni, akár személyes, akár anyagi, akár szellemi, közösségi, bármilyen dologba. Mit mond az Isten? Mi az a kijelentés, ami segít téged abban, hogyha azt megragadod, elfogadod, és azt szerint indulsz el, akkor az Istennek az ereje felszabadul, és tovább tudsz menni. Ugye nagyon egyszerű a képlet. Ennél egyszerűbben nem is lehetne. A megvalósítás az egy kicsit bonyolultabb mindenkinek az életében, az enyémben is így volt, meg rengeteg küzdelem és harccal jár, de alapvetően ez a képlet, hogy amikor az Istenbe vetett hitünk az erős, akkor ez valahogy elpárologtatja a félelmet, és bátran tudunk tovább menni. Ez az egyháznak a lehetőség a jövőben. Itt mindig is így működött az egyház, hogy hitáltal, mert hitáltal minden lehetséges. Oké, megállok egy kicsit. Ha bárkinek van valami hozzászólás, kérdés, bármi, akkor parancsoljatok. Tessék. Ezek mindig küzdelmes, hosszú küzdelmek után jöttek általában. Attól függ, hogy milyen szituáció volt, tehát volt, amire nem volt túl sok idő, és Isten időbe válaszol azért, de például a helykeresés, hogy hova menjek, az több mint 1 évig tartott. De mindenképpen hetek vagy hónapokban kell mérni ezeket. Tehát nem feltétlenül arról van szó, hogy van egy probléma, és akkor jaj uram, most mit csináljak, 3 perc múlott a válasz, és akkor megyünk tovább. Legalábbis az én életemben nem volt ennyire egyszerű, de ha valakinél így van, akkor biztos őt jobban szereti az Úr, és kegyelmesebb hozzá. Bármi más hozzászólás vagy kérdés, parancsolj. Hát mivel említettem, hogy sokszor kellett költözni, és egy elég kellemetlen helyzetbe találtuk magunkat. Ez a kellemetlen helyzet az volt, hogy a méretünknél fogva már egyre nehezebb volt találni helyszínt, mert akkor már gyerekfoglalkozás kell, raktár kell, nem tudom, eszközeinket hol tartsuk. Tehát, hogy elég bonyolult volt már a dolog, és ez az irodaház dolog, ez egy ígéretes dolog volt, csak nagyon drága volt. És ráadásul volt benne egy olyan frusztráció, hogy elkezdtük keresni az ilyen irodaházas helyszíneket, és az egyik ilyen szolgáltatónál, vagy egyik ilyen cégnél, akik irodaházakat építenek, meg kiadnak, elmentünk tárgyalni, és ott szó szerint egy kicsit ilyen megszégyenítő volt a tárgyalás, mert hogy elmentünk, és mondtuk, hogy mi gyülekezet vagyunk, és akkor nekünk ennyi négyzetméter, meg ilyen termek, nem tudom, mi kell. És akkor kérdezték, hogy mennyi pénzünk van. És amikor mondtuk, hogy mennyi pénzünk van, akkor szó szerint, most ne arra, hogy kiröhögtek bennünket, hogy ennyi pénzre ide jöttök, hogy gondolkozzanak már, hogy ez nem fog így működni. És akkor egy kicsit ilyen rossz érzéssel csuktuk be magunk mögött az ajtót, és képzeljétek el, hogy pár nappal később látok egy újabb hirdetést egy másik helyen, egy másik irodaházban, hogy kiadnak helyeket, és fölhívtam ezt a telefonszámot, hogy érdeklődjek, és akkor fölhívtam, bemutatkozott az a valaki, mondtam, hogy Durko István vagyok, mondom, baptista lelkész, és gyülekezetnek keresek helyet, és képzeljétek, ugyanaz az ember volt, és azt mondja, lelkész úr, hát már megbeszéltük a múlt héten, hogy maguknak nincs pénzük erre.
Szóval ezek olyan nagyon nehéz dolgok voltak, és azért is, mert kicsit olyan szerencsétlennek éreztem magam, hogy hát én az Isten embere vagyok, ide küldött Isten, és akkor kiröhögnek, meg én csórók vagyunk, meg szerencsétlenek vagyunk, meg nem sikerül semmit. Szóval volt egy ilyen küzdelem benne, és aztán végül az egyik ilyen irodaháznál, ahol most is vagyunk, ez a Terrapark irodaház, az ott lévő ügyvezetővel leültünk többször beszélgetni, és az ő hozzáállása az sokat segített. Megkérdeztem tőle, hogy imádkozhatok-e érte, azt mondta, hogy érte, még soha senki nem imádkozott, de aztán megengedte. Szóval hogy volt egy ilyen normális beszélgetés, és ő azt mondta, hogy ő szeretné, hogyha oda mennénk. És azzal, hogy ezt kifejezte, tulajdonképpen elkezdett lobbizni nekünk a tulajdonosoknál, hogy a tarifa alatt is lehessen szerződést kötni, ami akkor se volt nekünk olcsó, de hogy mégis sikerült. És hát azóta is ott vagyunk ennek most már, vagy 8 vagy 9 éve, nem tudom. Van-e más kérdésetek, vagy hozzászólás? Csabi? Hát a vezetői csapattal ezt együtt csináltuk mindegyiket, most egy személyes történeteket mondtam el, vagy az én oldalamról, de hogy alapvetően ezt közösen harcoltuk meg. Attól függ, hogy melyik fázisban hányan voltunk, de hogy alapvetően ezt együtt ezeket, kivéve a nagyon személyes dolgokat. Tehát az, hogy nekem hol a helyem, azt egyedül, de hogy a többit azt alapvetően a vezetőtársaimmal. És ez fontos is, hogy olyan vezetőtársak legyenek, vagy olyan emberek legyenek, akikre lehet számítani, tehát hogy együtt lehet velük gondolkodni, együtt lehet velük imádkozni, oda teszik magukat, készek a szolgálatra. Tehát ezek fontos dolgok, tehát hogy ne csak egy ilyen, nem tudom, tiszteletbeli valaki legyen azért, hogy betöltsünk egy szolgálatot, hogy azért vezető valaki, hogy legyen ilyen is, tehát hogy az nem kell. De hogyha valakik tényleg oda teszik magukat, az idejüket, a hitüket, a pénzüket, a elkötelezettségüket, akkor az óriási erőt tud adni. És én ezt átéltem sokszor, tehát én nagyon hálás vagyok azokért az emberekért, akikkel különböző időszakokban együtt dolgoztam. Egyébként ez változott, tehát hogy sokszor voltak olyanok, hogy valakik elmentek, hogy volt olyan is, akikről említettem is, hogy Isten hívta el, volt, akiről nem voltam meggyőződve, hogy Isten hívja máshova, de mégis elment. Ezek nehezebbek egy kicsit, de hogy alapvetően a mozgás az benne van, tehát hogy tudomásul kell venni, hogy jönnek-mennek emberek, és hogy akik vannak, azokkal meg egységben szolgálni az Urat és menni tovább. Parancsolj! Mondd már hangosabban, hogy ja nem, tehát hogy maga az evangelizáció az nem az irodaházban történik. Bár volt egy érdekes történet, ha megkérdezed, akkor elmondom nektek, hogy mi a földszinten vagyunk, és alapvetően vasárnap vannak az Isten tiszteleteink, és képzeljétek el, volt egy olyan történet, hogy a fölöttünk lévő cég, ami nem tudom már mi volt a neve, vagy mi a neve, valami plusz munkákat kértek a dolgozóktól, és volt egy könyvelő, aki vasárnap is mindig bement dolgozni, hogy megcsinálja a plusz munkákat, és azt mondta később, hogy megismertük őt, hogy hallotta mindig a dicsőítést, mert hát az elég hangos volt, és hallotta a dicsőítést, és mindig igyekezett is be vasárnap reggel, hogy akkor azt ő ne hagyja ki, mert szerette hallgatni, és eltelt így egy pár hónap, és egy idő után egy vasárnap délőtt lejött, és azt mondta, hogy meg is akar nézni bennünket, hogy milyen zene, meg kik vannak itt. És akkor elkezdtünk vele beszélgetni, elkezdett járni a gyülekezetbe, később be is merítkezett, tehát hogy van ilyen oldala is, de ez nem tömegeket jelent. Amikor azt mondom, hogy célcsoport, akkor azt kell látni, hogy elkezdett, mindegy, hogy milyen evangelizációt csináltunk, de alapvetően mondjuk ilyen fiatal házas és kisgyerekes, meg szóval ez a 20-40 év közötti kategória, vagy életkori kategória volt a cél, de hogy inkább ilyen emberek jöttek, akik valahogy hát mondjuk a társadalomnak a középrétegének valamelyik árnyalatában mozognak. Általában ezek diplomás emberek, vagy félig vezető, vagy középvezető emberek. Tehát ilyeneket adott Isten, ilyenekkel találkoztunk, ilyenek jöttek oda, és erre mondtam azt, hogyha most körbenézek a gyülekezetbe, akkor nagyon nagy százalékban ilyen emberek vannak. Még akkor is, hogyha nem föltétlen minden evangelizáció róluk szólt.
de esetleg csináltunk egy gyerekprogramot, vagy bármit, és akkor elértünk valakit, és a szülők elkezdtek jönni a gyerekkel, és kiderült, hogy ő is egy ilyen típusú ember. Míg másokat kevésbé tudtunk elérni. Igen, igen. Az egyébként egy kihívás nekünk, hogy hogyan tudjuk jobban kihasználni az irodaházban a jelenlétünket. Mondjuk teljesen fordítva működünk, mert a mi fő tevékenységünk az vasárnap, és akkor nincs bent általában senki, tehát akkor üresek ott a környező irodaházak. Ez jó, mert akkor lehet parkolni, hétközben ez kicsit nehezebb. Viszont a kérdés, hogy hogyan tudjuk elérni, és ebben korlátozottak a lehetőségek azért, hogy munkaidőben milyen módon tudjuk az embereket elérni. Most viszont van egy olyan együttműködésünk, hogy az épületnek az egyik szárnyában beköltözött pár évvel ezelőtt egy magániskola, ők is bérlik ezt a helyet, és ezzel a magániskolával elkezdtünk együttműködni. Tehát mi is adunk nekik helyet, és a gyülekezeti terünket használják szülőértekezletre, ilyen-olyan dolgokra. Cserébe mi is használhatjuk, ha csinálunk egy angol tábort, vagy nem tudom bármit, és kell sok terem, akkor mi is használjuk az ő tereiket, illetve van velük egy jó együttműködés. Tehát, hogy próbáljuk ezeket, de mondjuk így munkaidőben nagyon nehéz az evangelizációt jól csinálni, mert vannak komoly korlátok. Te voltál először, bocsánat, és utána. István, elmesélted ugye, hogy a saját gyülekezetet Budaörsön hogy plántáltátok. Most már, mint érett gyülekezet, ugye már 23 éve, 22 éve működtök, hogy ti is plántáltatok már valahol? Vagy hogyha van erre, akkor tudtok ebben segíteni? Gyülekezet plántálásban? Vagy volt már erre példa? Igen. 2 gyülekezetplántálásban vettünk részt eddig. Az egyiknek a vezetője itt van velem szembe, az Áron. Áron odajött a gyülekezetünkbe, nem tudom hány évvel ezelőtt volt, 2012-ben, azzal a nagyon határozott szándékával, hogy ő készül egy gyülekezetplántálásra, és keres egy olyan gyülekezetet, akik készek ebben együttműködni. És néhány éves együttműködés, meg előkészítő munka után az Áront fölavattuk presbiternek, és én is tudom, akkor hány emberrel elindult egy új gyülekezetplántálás, ezt úgy hívják ezt a gyülekezetet, hogy Buda szíve. Ez most Budán az első kerületben működik ez a gyülekezet. Ez volt az egyik ilyen gyülekezetplántálás, amit elkezdtünk. És azóta is próbáljuk támogatni ezt a Buda szíve gyülekezetet. Azóta már Áron elköszönt tőlük, most láttátok itt a kivetítőn, hogy Gárdonyba indul egy új gyülekezetplántálás, most az Áron ennek lesz a vezető, vagy ennek a vezetője is indít egy új gyülekezetet. Tehát az egyik ez a Buda szíve gyülekezet Budán, a másik pedig Tatabánya. Ott volt régen egy baptista gyülekezet, valamikor a rendszerváltás környékén behalt, sok-sok nehézség miatt, szóval be lett zárva az ajtó, és vége lett a gyülekezetnek, és ott volt egy szándék, hogy újraindítsunk egy gyülekezetet, hiszen egy nagyvárosról van szó, és hogy ne hagyjuk ezt a várost gyülekezet nélkül. És Tatabánya volt a másik helyszín, ott szintén egy presbiterünkkel, meg egy csapat indult el, és ez a másik gyülekezetplántálás, ami sikeres, és meg ez a 2. Volt szándékunk Szászhalombattán is elindítani egy gyülekezetet, vagy sajnos nem sikerült, sok befektetés volt, de egy idő után elengedtük, tehát az nem ment. Illetve most is van napirenden a jövővel kapcsolatban, de az még nem annyira konkrét. Köszönöm. Jól emlékszem, egyszer azt mondtad, hogy téged nem érdekel, hogyha az emberek nem szolgálnak a gyülekezetbe, de ha hozzák a gyülekezetbe, akkor az nagyon jó. Hozzák az embereket a gyülekezetbe, hogy ez nagyon jó, és hogy ez így mennyire működik, vagy él, vagy tapasztalod ezt, hogy esetleg nem látod a testvéreket szolgálni, de közben meg hozzák, hogy ez így működik? Azt nem tudom, hol mondtam és mikor mondtam, de talán köszönöm. egy ilyen találkozón, beszélgetésen, hogy köszönöm, hogy emlékeztetsz. nyilván érdekel, hogy szolgál, csak hogy ebből az jött le nekem, hogy fontos, hogy tudják hozni. Most így nem emlékszem erre a konkrét szituációra, de hogyha valaki hozza a barátját, ismerősét, szomszédját, én azt mondom, hogy ez a legnagyobb szolgálat. Tehát, hogy ez nem semmi, vagy nem kevés, tehát, hogy sok gyülekezet ezért szenved, mert pont ez a típusú szolgálat nem működik, mert hogy
úgy kevesen hozzák el a barátaikat, ismerőseiket. Tehát amikor szolgálatról beszélünk, akkor ennek elég széles spektruma van, és hogy nem föltétlenül csak ami befelé működik, vagy egy istentisztelet, ami megnyilvánuló szolgálatról kell beszélnünk, hanem ez is egy nagyon komoly szolgálat, akinek van egy ilyen evangélista típusú ajándéka, és szívesen hívja a barátait, ismerőseit, mindent, az nagyon fontos. Tehát, hogyha van ilyen, akkor legyünk hálásak érte, hogyha vannak ilyenek a gyülekezetben, mert ez fontos nagyon. Mármint értettem, hogy egyébként, hogy ezt jelentette, csak hogy mennyire valósul meg az, hogy így tényleg sikerül személyesen a tagoknak megérinteni a lakókörnyezetben lévőket, rokonságot, vagy ilyet. Hogy ezáltal történik egy növekedés. Hát ez is a növekedésnek az egyik faktora. Ugyanakkor meg valószínűleg valamennyien gyülekezetben vagyunk, tehát hogy ezt folyamatosan serkenteni is kell, mert hamar el tud kényelmesedni egy közösség. Tehát, hogy ami nekem jó, meg ami kényelmes, akkor az úgy oké, és akkor elfelejtjük azt, hogy vannak még a gyülekezeten kívül is emberek. Tehát, hogy ezt folyamatosan napirenden kell tartani. Én nagyon, nagyon hálás vagyok azokért, akik ezt jól csinálják, vagy ezt teszik. Van, aki ezt nem tudja jól csinálni, tehát hogy vannak emberek, akik lehet, hogy egész életében egy ember tud behozni csak, hogy az is nagyszerű dolog, de van, aki havonta 2, tehát hogy nem ugyanaz az arány. Szerintem fontos, hogy emlékeztessük az embereket, vagy napirenden tartani ezt, hogy a gyülekezet nem értünk van, hanem mindenkiért van. És hogyha jön egy új ember, ami nekem egy prioritás is, hogyha jön egy új ember, és én vagyok a pásztor, akkor az új, mindegy, hogy a tagokkal nem beszélek semmit, de azzal az egy emberrel mindenképpen fontos, hogy legalább egy 2 szót váltsak, vagy egy készfogás, vagy azt mondja, örülök, hogy itt vagy nem tudom. Azért, mert hogyha valaki megtisztel bennünket, hogy eljön, valószínű, hogy ismeretlen neki minden, és hogyha kifejezzük felé a szeretetünket, tiszteletünket, akkor ez sokat tud számítani, hogy utána újra találkozhassunk vele. Tehát, hogy egyrészt fontos az, hogy behozzanak emberek, új embereket, a másik az, hogy ahogy fogadja a gyülekezet, vagy ahogy fogadjuk, vagy amilyen a hozzáállásunk, ez is jelentős mértékben meghatározza azt, hogy utána valaki jön másodszor, harmadszor, vagy nem jön többet. Nem tudom, válaszoltam a kérdésedre. Oké, van-e más? Peti? Hogyan viszonyultok ahhoz, ha egy olyan ember jön, aki már régi hívő? Tehát nem új, nem most akar megtenni, hanem már 100 éve hívő, de most úgy gondolta valamiért, hogy hozzátok fog járni. A mi protokollunk az, hogyha hívő emberek jönnek a gyülekezetbe, akkor egyrészt fogadjuk őket szeretettel, az Úr áldja meg őket, és alapvetően azt szoktuk mondani, hogy körülbelül egy fél évig nem kell neki csinálni semmit. Tehát élvezze a gyülekezetnek a közösségét, és ha még fél év múlva is ott van, és még mindig azt mondja, hogy ide szeretne járni, vagy tartozni, vagy nem tudom, akkor beszélünk arról, hogy esetleg akkor az ő helye, meg a tagság, vagy nem tudom, mit kellene csinálni. Ezt azért gyakoroljuk ezt, mert szóval akik nagyvárosban éltek, biztos tapasztaljátok azt, hogy óriási a fluktuáció. Tehát jönnek-mennek az emberek egyik gyülekezetből a másik gyülekezetbe. Most, hogyha mindenkire így rárepülünk, hogy jaj, de jó, hogy itt vagy, és akkor azonnal, de egyébként ő nem gondolta ezt komolyan, 2-szer még jön, harmadszorra már nem jön. Tehát, hogy mi adunk időt az embereknek, hogy kiderüljön, hogy tényleg Isten helyezte ide, vagy ez a helye, vagy nem. Ha igen, akkor szeretettel fogadjuk, ha nem, akkor elengedjük, semmi gond ezzel. Azt is látni kell, hogy minden gyülekezetnek van egy stílusa, és van, aki szereti azt a bizonyos stílust, van, akit ez nagyon idegesít. Tehát van, akinek tudunk azzal segíteni, hogy először jött és utoljára volt nálunk, mert hogy ez neki nem jön be. Van, akinek meg pont az, hogy amilyenek mi vagyunk, az neki a lelkiségébe, a formájába, mindenben ez segít. Tehát mi ezt a protokollt gyakoroljuk, hogy adunk időt, és hogyha fél év után is azt mondja, akkor beszélünk, mi az, hogy gyülekezeti tagság, és akkor lehet gyülekezeti tag valaki, ha hívő emberről van szó. Az olyan típusú meglátogatásokat, hogy nem is ismertem, ha valakit eljön, bemutatkozik, és megkérdező, hogy a jövő vasárnap prédikálhat-e, nem.
Tehát, hogy akkor azt mondja, fél év múlva sem, meg, tehát, hogy és akkor no comment. Akkor kérdezhetek én, még van egy pici időnk, ha jól látom. Okay. Föltennék egy-két kérdést nektek, így a témával kapcsolatban, és arra kérlek, hogy csak így magadban imádkozva az Úr előtt gondold ezt végig, és próbálj erre felelni. Az első ilyen kérdés az az, hogy ha visszaemlékszel az elmúlt évekre, volt-e olyan, amikor Isten világosan mondott neked valamit, hogy mit kell csinálni, hogy merre kell menni, és nem tetted meg? Mert túl nehéz volt, lehetetlennek tűnt, vagy nem tudom, vagy nem volt elég hit, vagy bármi miatt is, csak hogy nem történt meg, vagy nem tetted meg. Ha van ilyen, és nem kell elmondani, csak hogyha van ilyen, emlékszel ilyenre, akkor én azt tanácsolom neked, hogy kezdjél el ezért imádkozni. Erről nem beszéltem, de ha van ilyen, amikor Isten mond valamit, és nem tesszük meg, akkor Isten nem feltétlenül lezárja ezt a témát, és akkor menjünk tovább, hanem lehet, hogy évekkel később visszahozza. És lehet, hogyha aktuálissá válik újra, és lesz hited, bátorságod, erőt hozzá, akkor ami nem történt meg tavaly vagy 5 évvel ezelőtt, az most megtörténhet, mert ha Istennek van egy akarata veled, vagy a szolgálatoddal kapcsolatban, az nem évül el, vagy nem amortizálódik le, vagy nem kell vele foglalkozni. Szóval, hogyha van ilyen az emlékedben, és azt mondod, hogy hát igen, akkor az úgy nem jött össze, vagy nem sikerült, akkor kezdj el újra imádkozni, hogy Uram, készíts fel, hogy legyek kész rá, és lehet, hogy újraindul a program. Bármi is volt ez. Hogy valamit adni kellett volna, és nem adtál, tenni kellett volna, és nem tetted meg, vagy egy hitlépés kellett volna, és azt mondtad, hogy most ez nem. A másik kérdés, az emlékeidben, hogyha elindulsz visszafelé, volt-e olyan, amikor azokra emlékezhetsz, amikor Isten kért tőled valamit, megtetted, és nagy áldás lett belőle. És hogyha odaadnám neked a mikrofont, hogy szerepet cserélnénk, akkor te is elkezdenél történeteket mesélni, hogy de jó, hogy megtettem, mert Isten mondott valamit, és az úgy lett. És egy harmadik kérdés van még, így a végére, hogy most aktuálisan van-e olyan szituáció az életedben, vagy szolgálatodban, amikor egy ilyen hitlépés előtt állsz, amiben küzdesz, hogy most megmerem ezt tenni, vagy nem, vagy meg tudom-e tenni, vagy nem tudom megtenni, akár személyes, akár a gyülekezeteddel, vagy gyülekezetplántálással kapcsolatban. Ha erre a 3 kérdésre valahogy sikerült magadban választ adni, akkor mivel van még egy kis időnk, én arra hívlak benneteket, hogy imádkozzunk ezekért. Az imádság az a forrás vagy forma, amivel az Isten mindig megszólíthatjuk, és akár az imádság következtében kijelentést kaphatunk, választ kaphatunk valamivel kapcsolatban. Szóval akár valamit elhibáztunk, vagy elmulasztottunk, akár most vagyunk aktuálisan benne, akár hálásak vagyunk, mert sok mindenben engedelmesek voltunk, és élvezzük ennek a gyümölcseit. De most imádkozzunk, és ami a szíveden van, azt mondd el. Alkossunk ilyen 2 vagy 3 fős kis csoportokat, és vigyük az Úr elé ezeket a kérdéseket. Majd én a végén befejezem egy hangos imával. Szóval a kis csoportokban imádkozzunk most. Köszönjük neked, hogy te hűséges Isten vagy, és köszönjük, hogy a te hűséged nem változik. Köszönjük, hogy Krisztusban a megváltunk vagy. Köszönjük, hogy a gyülekezetnek az ura vagy, hogy a gyülekezet a Krisztusnak a teste, és köszönjük, Uram, azt a megtiszteltetést, hogy mi benne lehetünk ebben
ebben a csodában, a gyülekezetben. Imádkozom most, Uram, valamennyiünkért, testvéreimért, hogy azokban a szolgálatokban, amelyekben benne vagyunk, Uram, kérlek, hogy áraszd ki a mennynek a gazdag áldását ezekre a helyekre. Imádkozom azért, hogy az ördög munkája legyen lerombolva, és imádkozom azért, hogy amit tőled jön, ami mennyei, ami érték, ami örökkévaló érték, az tudjon megnyilvánulni, az tudjon felépülni. Áld meg a testvéreimet, Uram, a szolgálatukban, a hitükben, a mindennapjaikban, a küzdelmeikben, hogy győztesek tudjanak lenni. És áld meg, Uram, az eklézsiát is szélesebben, és kérünk Téged, hogy szülessenek új gyülekezetek, hogy ne csak arról halljunk, hogy valahol megszűnik egy gyülekezet, hanem az az öröm járja át a szívünket, hogyha egy meg is szűnik, de három születik helyette. Uram, kérünk Téged, hogy add meg ezt a csodát, áld meg a népünket, az országunkat, Uram, és amit ránk bíztál ebben az országban, hogy az evangéliumot hirdessük, kérünk Téged, hogy adj bölcsességet, vezetésedet, kijelentésedet, Uram, hogy ezt jól tudjuk tenni. És kérjük, hozd el az ébredést, Uram, hozd el azt az időszakot, amikor látjuk azt, hogy sokkal több ember tér meg, amikor látjuk azt, hogy sokkal több gyülekezet születik, amikor a te természet fölötti munkád, Uram, olyan szemmel látható valóságként megnyilvánul még inkább, talán még a hitetlenek számára is, Uram. Hozd el azt az időt, Uram, amikor azt tapasztaljuk, mint a Jeruzsálemben az első gyülekezet, hogy napról napra növelted az üdvözölők számával a gyülekezetet, Uram. Add, hogy legyen ez így nálunk is, legyen ez így a mi országunkban és a mi gyülekezeteinkben, a mi szolgálatunkban is. Kérjük mindezt az Úr Jézusnak a nevében. Amen. Amen. Isten áldjon benneteket minden tevékenységetekbe, szolgálatban. Köszönöm szépen a figyelmeteket.